Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Két dolog is feltűnhetett nektek, az egyik az, hogy új a hátterem. Megpróbáltam a házba egy olyan helyet keresni, ami a smink videóimhoz talán a legjobban fog működni, és ez a fehér szerintem elég jól fog menni. Hogyha tetszenek nektek így a videók, vagyis ez tetszeni fog nektek, akkor írjátok meg ezt nekem kommentbe, és akkor maradok ezen a helyen, nem keresgélek tovább. A másik pedig, hogy egy csodálatos kis hajháló van a fejemen, amit ugye a címből már tudtok, hogy miért van. Bratz baba átalakulást fogok csinálni, amihez természetesen elengedhetetlen, hogy parókát vegyek fel, úgyhogy a hajamat már előkészítettem, hogy ezzel ne kelljen később foglalkoznom. Amit még előtte el szeretnék nektek mondani, hogy valamiért iszonyatosan nagy késztetést érzek arra mostanában, hogy arcfestéseket és nagyon extrém sminkeket csináljak. És az a baj, hogy csak eddig jutottam el, hogy a készletés van meg. Úgyhogy szeretnék tőletek egy kis visszaigazolást kérni, hogy nektek tetszenek-e ezek a fajta videók, tetszenek-e ezek a képek Instagramon, és hogyha igen, akkor nyomjatok erre a videóra egy lájkot mindenképpen, és írjátok le nekem kommentbe, hogyha szeretnétek több ilyen videót, mert én nagyon szeretnék, az az igazság. Úgyhogy remélem, hogy ez is tetszeni fog nektek, és csinálhatok még nektek mostanában nagyon sok ilyen videót. Nem is beszélek most tovább, elkezdem a sminket, és majd közben még van pár dolog, amit szeretnék veletek megbeszélni. Az első, ahogy elkezdem a sminket, az arcomat ugye letöröltem azzal a micellás vízzel, amit mutattam nektek az előző videóba. Ha nem láttátok még az előző videóimat, kettő van, amit mostanában töltöttem fel, itt meg fog nektek jelenni. Ha nem láttátok még, akkor nézzétek meg azokat is. És hogyha esetleg van valami, amit az utolsó videómból kipróbáltatok azóta, és tetszik nektek, akkor ezt írjátok le nekem. Ha nem tetszik, azt is írjátok le. Ezt egyébként nem mondtam még nektek, viszont nyilván tudjátok, de ha nem, akkor elmondom, hogy azok a dolgok, amiket a videóban mondok vélemények, azok az én véleményeim. Azok a termékek, amik nekem beváltak, nem biztos, hogy nektek is befognak. Úgyhogy ezt ne vegyétek készpénznek, ez csak egy kis útmutatás, hogy nekem ez bevált, lehet, hogy nektek is tetszeni fog, lehet, hogy nem, viszont kíváncsi vagyok rá, hogy mennyire vagyunk egyformák, és nektek mi az, ami bejön, és mi az, ami nem, úgyhogy mindenképpen írjatok kommentet. Igen, és akkor vissza a témánkhoz. Ugyebár le van mosva az arcom micellás vízzel, és semmi más nem csináltam vele, nem tettem fel hidratálót se, ugyanis ezeknél az arcfestéseknél, mivel nagyon-nagyon sok réteg és nagyon extrém sminket fogunk feltenni az arcomra, esetleg az arcotokra, így nem szeretnék nagyon hidratált arcot csinálni, nem szeretném, hogy elfoljanak ezek a sminkek. Itt már mutogatok egyébként a két ragasztóval. Otthon az ilyen sminkeket egy prites ragasztóval szoktam csinálni, azok nekem nagyon szépen működtek, viszont nyilván nem hoztam el. És nem találtam olyan ragasztót most a boltba, úgyhogy vettem kétfélét, kipróbáltam már tegnap, és nem működik az egyik, egyáltalán nem fogja le a szemöldökömet, ez se tökéletes, de sokkal jobb. Úgyhogy most megpróbáljuk ezzel. Az első lépésünk az ez is lesz, hogy megpróbálom szépen leragasztani a szemöldökömet. Nagyon fontos, hogy sok ragasztót kell használjatok hozzá, mert a ragasztó itt nem csak azért felel, hogy konkrétan leragassza a szemöldökötöket, hanem igazából ez is tölti ki a kis réseket, amik át tudnak ütni a már bealapozott szemöldökön, úgyhogy nagyon próbáljatok meg erre a részre odafigyelni. Megpróbálom szépen felfésülgetni, de nem tapad le úgy, mint ahogy kellene. Megpróbálok kézzel egy kicsit rásegíteni. Na, most ez egész jónak tűnik. Viszont arra rájöttem, hogy nagyon szerettem volna úgy leragasztani a szemöldökömet, hogy felfele van fésülve, viszont ezt szinte lehetetlennek tartom. Egy rúzsval fogom picit ezt a sötét barna színt kiütni. Előveszek egy ilyen kis satírozó ecsetet, kicsit így beleütögetem. Egyáltalán nem érzem úgy, hogy rendesen leragadt volna, és ettől egy kicsit bestresszelek, hogy őszinte legyek, mert ez az alapja az egésznek, hogy szép legyen. És most pedig lefixálom. És itt már egyébként látszik, hogy át fog ütni. A felesleges fixálóport lesöpröm róla, ugyanis most fog jönni az alapozás. Mivel most extra fedést szeretnénk, így Crayolántól a Supra Colort fogom használni. Először úgy fogom csinálni, hogy csak a homlokom fele fogok alapozni, mert még nem tudom ugye pontosan, hogy hova fog esni a szeme a babának. Úgyhogy innentől felfele lealapozok gyorsan.
És ugyebár paróka lesz rajtam, viszont a hajvonalra most is odafigyelek nagyon. Belenyomkodom szépen az alapozót a szemöldökömbe is, ami egyébként szörnyű, mert közel sem fette el rendesen ez a ragasztó. Szemöldökömbe raktam egy második réteget, és ettől jobb lesz. Annyira szerettem volna, hogyha elfedi rendesen, de hát ez nem igazán sikerült. A szemöldököm környékére teszek egy kis korrektort, Catrice Camouflage, és ezután a következő lépés a szemöldök megrajzolása lesz, méghozzá azért, mert amíg nem fixálom le, addig ugye kicsit krémes állagú, és krémállagú szemöldök formázót fogok ráhelyezni, és ha valamit elrontok, amire azért látok rendesen esélyt, lesz lehetőségem könnyedén kijavítani. Anastasia Beverly Hills-nek a zseléjét fogom használni, Deep Brow Pomade-et. Egy nagyon-nagyon picike, ferdevégű ecsettel fogom felvinni. És ugye a parókát azt már az Instámon láttátok, hogy milyen, ha nem, akkor nézzétek meg, tettem ki egy képet. Nem fogom túl erősre csinálni, mert ugye az egy szürke paróka. Egy nem túl magas, de sokkal magasabb szemöldököt csináltam, mint az enyém egyébként. Az alsó részénél egy kicsit ráerősítek, amit később egyébként porral még tudok javítani. És gyorsan kamerán kívül megcsinálom a másik szemöldökömet is. Kész is van a szemöldököm, és ezután pedig lepúderezem az egészet, így az nem fog elmozdulni, és most a homlokomat is lefixálom. Meg fogom rajzolni a szemnek a formáját, ahogy ez végül is ki fog nézni. És ugye ez úgy fog kinézni, hogy innentől fog jönni a tusvonal majd, itt pedig fog lefele jönni a szemzúg, és csak így a szemének a fehérje. Teszek bele egy kis ívet, és innen hozom fel. Ne haragudjatok, csodás dolgok történnek menet közben. Lemerült a kamerám, úgyhogy felcseréltem a sorrendet és azt a szememet, amelyiket kamerán szerettem volna megcsinálni, azt megcsináltam kamerán kívül, viszont most meg fogom nektek csinálni a másikat kamerán. Elkezdem megcsinálni a másik szememet is, és ugye ott hagytuk abba, hogy berajzoltam a kis vezérvonalaimat. Ez a szemem alja, amit ívesen viszek ugye ide fel, de mindjárt még javítok egy kicsit, mert nem tűnik túl egyformának. Ezért is jó egyébként, hogy nincsen rajtam még alapozó, mert ezek miatt nem kell aggódni, viszont először megcsinálom inkább ezt a részt, mert ez egy nagyon fontos formát ad az egész szememnek, vagyis hát a Bratzbaba Rebecca szemének. Felül pedig egy nagyon fontos vonalunk van, ami behatárolja végül is az egész sminket. Tehát látjátok, egy nagyon-nagyon pici kis ívet teszek bele, egyébként pedig azt az ívet rajzolom be, ami ugye a Catrice lesz majd, vagyis hát a mélyítő vonalat mutatja valahol itt. Ide teszek egy kis ívet, és ezt pedig behozom ide az orromig, hogy lássam a vonalakat. Viszont ennek igazából nem lesz semmi jelentősége. Jön Bence. Hogy mondjam már, hogy vágyom rá. Szia! És felvettem az első színt, ami a Fresh Meat, és ezt nagyon szépen ide elkezdem felhelyezni. Annyi a lényeg, hogy nagyjából a vonalon belül maradjak, és oszlassam el mindenhova. A szélekkel még nem foglalkozom egyáltalán, csak felrakom a színt. Egyébként, amire a másik szemem közben rájöttem, és amúgy ezt valamennyire tudtam eddig is. Ha megnézitek, átbár mondjuk most már nem nagyon látszik, az én szemem olyan, hogy egészen ide a sarokig igazából ráhajlik a bőr, ilyen angolul úgy mondják ezt, hogy húdít, de nem tudom, hogy magyarul mi a jó megfelelő erre igazából. És nagyon-nagyon zavaró, mert nem csak, hogy igazából bezárja a szememet, de nagyon nehéz tusvonalat húzni.
És most, ahogy rajzoltam körbe egyébként, akkor így véglegesen megfogalmazódott bennem, hogy nem szeretem az ilyen ceruza alakú tusokat. Akármennyire jó is a NYX-nek ez az Epic Ink Linere, nem, valahogy nem áll kézre, hogyha ecsettel húzhatok tusvonalat, az nekem valahogy sokkal jobban bejön. Ez az első dolog, amire itt rájöttem menet közben. A másik dolog, amire igazából nem most jöttem rá, bár mondjuk ez a szemhéj dolog, ez kicsit megerősített benne. Most hétvégén szombaton van egy kiállítás, nem más, mint Plasztika és Esztétika Expo. És szerettem volna erről már veletek beszélni egyébként. Engem nagyon érdekel a plasztika. Nem feltétlen azért, mert elégedetlen vagyok magammal, csak nem tudom, nagyon vonz és nagyon kíváncsi vagyok dolgokra, és ezt a kíváncsiságomat igazából azt hiszem, hogy az nem elégíti ki, hogy nézem Instán és látom az eredményeket, hanem vannak olyan dolgok, amit nagyon szívesen kipróbálni. Az első dolog az, hogy szeretném titeket megkérdezni, mi a véleményetek a plasztikáról, és nem is tudom, igazából nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok erről. Statisztikáimból látom, hogy nem csak nagyon fiatalok néznek, tehát esetleg olyan korúak válaszát is várom, akik már érintettek lehetnek a témába. Megvan az árnyék, úgyhogy elkezdem meghúzni a tús. Habár mondtam, hogy nem annyira szeretem ezt, ezzel fogom most csinálni. Hol tartottam? Ja igen, szeretnék ide csinálni nektek egy szavazást. Viszont szeretném, hogyha teljesen őszintén válaszolnátok nekem. Két lehetőség lesz nyilván az, hogy ellenzem és nem ellenzem, mint maga plasztika, teljesen mindegy, hogy milyen plasztikáról van szó. Szeretném, hogyha szavaznátok nekem ott is, viszont a véleményeteket is várnám igazából kommentbe, mert úgy érzem, hogy el fogok menni ugye a plasztika expóra. Biztos, hogy lesz olyan dolog, amire azt mondom, hogy ú, na ezt kipróbálnám, és hogy ú, ez mennyire király lehet, és blablabla. És mondom még egyszer, nem azért, mert elégedetlen vagyok magammal, hanem mivel nagyon sok plasztikás oldalt követek, így megnézhetitek egyébként Instán a követéseim közt azokat az oldalakat, nagyon imádom, de tényleg nagyon. És elfelejtettem egyébként középre raktam egy kicsit ebből a világosabb, nagyon-nagyon élénk rózsaszínből, és ez kimaradt, úgyhogy ezt gyorsan bepótlom. Azokon az oldalakon látok olyan dolgokat, amit úgy érzem, hogy talán az én életemet is megkönnyíthetné, és talán, hogyha összegyűjtögetném rá a pénzemet, akkor én ezt nagyon szívesen kipróbálnám. Igazából azért kérdezlek meg titeket erről, mert nyilván, hogyha megcsináltatnám, ezek olyan apró dolgok, hogy lehet, hogy ti észre se vennétek, csak az én hétköznapi életemet könnyíteni meg. Viszont én ezt egy érdekes témának tartom, és hogyha titeket is érdekel, és látom, hogy többségben nem vagytok ellene a dolognak, akkor lehet, hogy csinálnék videót, ha majd oda jutok. És hát igen, szeretném ebbe a... Nem akarlak titeket befolyásolni, úgyhogy nem mondom azt, hogy a támogatásotokat kérném benne, hanem tényleg az őszinte véleményem. Hogyha nyilván, hogyha az jön ki, hogy nem érdekel titeket, vagy ellenzitek, vagy tényleg csak tök idegen hat, akkor nem fogok ezzel foglalkozni. De ha azt látom, hogy a többséget érdekli, és esetleg szeretne tájékozódni, hogy milyen lehetőségek vannak, vagy hasonló, akkor nagyon szívesen, mert hát én úgy érzem, hogy nekem azért egy-két dolog lesz, amit szeretnék kipróbálni. Ja, és amit pedig nagyon-nagyon ki akartam emelni ezzel kapcsolatban, hogy azok a töltőanyagok, amit mondjuk használnak mostanában, azok ugye nem tartósak, tehát jó, tartósak, de egy év után szépen lassan felszívódnak, és igazából, ha nem tetszik, akkor egész egyszerűen nem csináltatod újra. Na mindegy, erről még mindjárt beszélek egy kicsit, csak közben folytatom gyorsan a szememet, mert megint villog a kamerám. És a következő lépés az az, hogy a szemem alján, ahol kicsit lehullott egyébként a por, egész egyszerűen betöltöm fehérrel. Egészen learajzolt vonalig. Szóval ugyanott tartunk, mint az előbb, egy kis változtatással. iPhone-nal fogom felvenni a videó végét, mert a kamerám másodjára is lemerült. Fogalmam nincs, hogy mi van vele, ennyire rosszul azért nem szokta bírni. Na mindegy. Szóval, korrektorozást megcsináltam. Egészen jól sikerült kivilágosítani azokat a részeket, amiket szerettem volna. És most
le fogom fixálni. Ugyanúgy átlátszó fixáló porral, mint az előbb a homlokomnál, és ugyanazzal az intenzitással, tehát nem sajnálom, főleg, hogy ez az alapozó, amit használok, ez végül is egy színpadi alapozó, amit egyáltalán nem szabad minden nap hordani. Nagyon nehéz, látjátok, egyébként nagyon csillog is, nagyon el tudja tömíteni a pórusokat, úgyhogy amikor lemossátok, akkor is extrán kell vele foglalkozni, viszont gyönyörűen fed, és tökéletes bőrt tudtok vele csinálni magatoknak. A Beauty Blenderemről egyébként meg annyit, hogy ez az utolsó bevetése, és itt van a cseréje. Az a baj, ezt mondtam már nektek az előző videómban, hogy nagyon-nagyon szép ez a bőrszínű kollekció, és tök jó is, viszont annyira beszívja a színeket, hogy hiába mosom ki, már nem jön belőle semmi, de mégis olyan, mintha koszos lenne. Bence közben, ha jól láttam, akkor valami lesi fotót készített. Jó! A következő lépésünk lesz a kontúrozás. Megpróbálunk valami Pratz Baba tökéletességű arcformát varázsolni nekem. Annyira várom, hogy rárakjam a parókát és kész legyen. Kicsit most a kontúrozással is erősebben fogok bánni, mint egyébként. Nagyon kicsit teszek ide az áll élemre is. Kicsit vékonyítja az arcot, amire Rebekának azért szüksége van. És most jön a kedvenc részem, az orrkontúrozás. Ez is egy olyan dolog, amit egyébként, hogyha van időm, akkor a hétköznapokban is csinálok. És megpróbálok egy ilyen nagyon kerek, nagyon kis, pici orrlátszatot varázsolni. Körülbelül így néz ki akkor az orrkontúrunk, amit picit, hát valahogy így lefixálok, és még fixáló porból, amíg befejezem a szemenet és a számat, addig ide oldalra teszek egy kicsit, hogy felszívja a felesleges kis zsírt, és egy kicsit még kivilágosítsa ezt a részét nekem. Egy kicsit az arcomra is. Jó, de durva. Azon gondolkoztam, hogy szeretnék-e pupillát, vagy nem, de azt hiszem, hogy most úgy döntöttem, hogy szeretnék. Úgyhogy ide rajzolok egy új pupillát magamnak, ami azért a zsíros bázisú kis kéken nem olyan jól marad meg, úgyhogy mindjárt feketével, fekete szemhéjpúderre lesz még lefixálom, és egy kicsit felerősítem, mert így nem nagyon látszik még, hogy mi történik. Ó, pedig de jó lenne, hogyha látszódna. Tök jól néz ki egyébként. Nem fogok feketét. Kedvenc feketém egyébként Kylie bronz palettából a fekete. Sminkhez egyébként keveset használom, viszont ilyenkor nagyon-nagyon jól. És akkor így valami pupillaszerűségnek tűnik. Ha nem lennének itt ezek a ráncaim, olyan szépen látszódna egyébként ez a kis szem, de egyszerűen nem marad meg. Az alsó szempilla tövet pedig egy nagyon picit itt beárnyékolom. Annyi paletta van előttem kinyitva, hogy azt se tudom már igazából, hogy mikor, miben nyolkálok bele. Kezd összeállni. Most kellenek nekem alsó szempillák. Fixáló pódert most már lesöpre minden. Három darab szempillát tervezek ide, és nyilván megint mit veszek észre azon kívül, hogy remeg a kezem. Full visszatartom a levegőt. Az a baj, hogy most így ránézek, és még én sem tudom, hogy ez jó vagy rossz. Jöhet a műszempilla, amit előre, úgy ahogy James Charles csinálta, egy kicsit így összeragasztgattam, hogy igazán baba hatása legyen, ilyen rajzolt baba pilla hatása legyen. A szempillámon még kell egy kicsit igazítani, mert a hajlattól úgy néz ki, hogy egy kicsit túlságosan összeállt, viszont kell nekem még egy kis pirosító, ha bár a brácbabáknak nem igen van highlightere, egy kicsit mégiscsak belenyúlok a highlighterbe. Jeffree Star Hipotermia. Élőben nagyon-nagyon csillog, remélem, hogy fotón is fog ennyire látszani, hogy mennyire brutálisan csillog. És ez egyébként egy annyira természetellenes szín. Valamilyen meg vagyok érte veszve, de brutálisan. És a legutolsó lépésünk nem más, mint a száj. Amit ugyebár tudjuk, hogy a Bratz Babáknak óriási szája van, és gyönyörű, úgyhogy
Túl fogom húzni, viszont azt még nem tudom, hogy mennyire, mert nyilván azt se akarom, hogy csúnyán látszódjon. Nyilván egyébként szeretem, hogyha nagyon szép tehetnek tűnik a szám, úgyhogy én is túl szoktam húzni, viszont ennyire azért nem. És mi mással, mint egy nagyon szép rózsaszínnel fogom kitölteni. Ez egyébként Kylie és a Posy K szín, ami gyönyörű, és nagyon imádom is magamon, de iszonyatosan befogja a számot, és az a baj, attól tartok, hogy nem csak a számot fogja befogni. Hú, de durva. Amúgy tetszik. Hát igen, valami ilyesmi lenne akkor a végeredményünk. Tehát így néz ki, felveszem a parókát, megigazítom kicsit a szempillámat, és jövök vissza. És akkor parókával most már végleges a Bratz baba kinézetem. És most jutott eszembe egyébként, ahogy visszaültem, hogy majdnem az összes babának van napszemüveg a fején, úgyhogy most mindjárt felállok, és teszek egy napszemüveget a fejemre, és megmutatom, hogy úgy, hogy nézek ki.